vársz? Andit. Andit, és még kit? Bogyat. Mát. Heterem. Mama! Mama! Lejtetted a telefonot. Ani. Ani, csomó. Hello. Várok. Kit vársz? Andit. És a Ódiát? Mondd neki, halló, Ódia! Odia. Hol vagy? Mondja, gyere! Jöjjön. Jön. Jön, mikor jön? Taxiból. Taxival jön. Igen. És mit hoz neked? Adatom. Mit hoz neked a Ódia? Udi csod. Úgyis ott. És még mit? Ide. Ne veszünk. Nem vesszük le, mert tényleg mindjárt jön a Pompi. Na, mit hoz neked még a Ódia? Mondjad. Ne! Nem mondod, mit hoz a Ódia?